érdekel a LOL, az most ne nézze meg ezt a videót. Sújtást hoztam, gec. Meg Ignite-ot. Botra. Ja, igen. Noob. Azt kell csinálni, hogy elmegyünk oda a klubokhoz, megöljük, te egyben leszel 2-es szintű, és akkor már 2-es szinten megyünk oda. Csak én most Ja, kifagytam. igen, srácok. Előbb mondtuk, hogy véletlenül smite-oztam. Trollzene. Megölök rúg. Ja, már megy, ne! Véletlenül lapra tettem a játékot. Nem már. Itt jó? És nem öltük meg. Meghaltál? Meghaltam. Jó, hát akkor nem csináljuk így. Gyere! Akkor ne. Nincsen hívem. Se bárdolt be. Ja, Jézus. Senki se tudja, hogy miről beszélsz, te még itt nevetsz azon. Hallod, én még csak 2-es vagyok, és hallod, még a felét se töltöttem be a tapasztalatból. Az a kemény egyfarmod van. Tartogatod, vagy mi? Gyere! Hagyjad! Jó, cső. Tata. Nincs olyan manám, úgyhogy megtetek. Easy! Van izém, azt hiszem. Akkor megvan a supportunk. Nem. De... Gyere, nézd! 0-4, 1-2 csak a mi statunk, csak mi fizetünk eddig, és akkor beírja az Olaf, a Report Pantheon. Jaj, menekülj, bárod, menekülj! Ne. Egyetek. 0-5. Kezdesz Máté lenni. Letagadlak az utcán. Tehát holnap menjünk Mekibe. Én nem, te vagy a Cenzor 12? Én nem ismerem. Nem megyek el a Mekibe. Lili. Te prof vagyok. Első kill. Best Champions. Látjátok? Erre jó az Ignite. Egy ADC-nek. Bálint az iskolában első pont. Ignite egy ADC-nek sosem lehet rossz. Azt hiszed, majd olyanokat kapsz, hogy ulti meg ilyenek? Azt hiszed, te ilyen vagy? Nem. Nem érdemled meg. Lili. Hogy cika? Jó, ez tényleg nem direkt. 1-8. Denszelj nekem. Fánc vagy. Én nem nevetnék az 1-8-as statba. 3 asszisztod van. Én meg nem nevetnék 3-5-ös szupnak. Valint 3 asszisztod van, az is az én killjeim. Figyelj, mindenki meg van halva. Ütik a Nexus és így megszólal. Ezt még nyernünk kéne. Vérbeli troll vagy. Olyan jönnek. Mákka. Saját magába halt meg. Szegény Lee Sin. Milyen reflexe van a csávónak, előttem mellettem 20 méterre. Easy ez. Easy cash. Második társ. Easy cash. Második. Érted? Most kapod meg az oklevelet a második kásadért. Easy cash. Bár itt lenne egy szakmai kérdésem hozzád. Te egy LOL fan vagy? Nem.
Kérlek, őszintén válasz. Mi van? Te egy LOL fan vagy. Kérlek, őszintén válaszolj. Kérlek, őszintén megválaszolnak. Így. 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 Én hazafölök. Easy win. GGS, ki kell írni. Én nem írok semmit. Ez. Hoppá. GGS.